Köszöntök mindenkit Dél-Afrikából, a 3. FEDER világbajnokság helyszínéről. 2013. november 23-án és 24-én 2 fordulóban kerül megrendezésre ez a rangos horgászverseny 16 nemzet részvételével a Blomhof mellett található hatalmas víztározón. Ma hétfő van, a világbajnokság első hivatalos edzésnapja. A hét minden napján, hétfőtől péntekig a pálya különböző szakaszain próbálkozunk. Minél több tapasztalatot szeretnénk begyűjteni, annak érdekében, hogy a hétvégén megrendezésre kerülő versenyen a maximumot tudjuk nyújtani. Kövessék figyelemmel a hét eseményeit, minden nap próbálunk egy rövid összefoglalót adni, hogy aznap mit tapasztaltunk, és bízunk benne, hogy lépésről lépésre jutunk előrébb a végső megoldáshoz. A reggeli sorsolás után kijöttünk a pályára, ami itt nem egyszerű feladat. Körbe, amerre a szem ellát, szinte mindenütt homok van, nagyon nehéz közlekedni, terepjárókkal jöttünk mi is, még így is okoztott ez a terep problémát számunkra. A horgászat, azt vártuk sajnos, hogy az első nap a feletetetlen pálya miatt gyenge fogások lesznek, hogy ennyire gyenge lesz, arra viszont senki nem számított. A mai napot, meg a holnapit arra szerettük volna szánni, hogy különböző etetőanyagokat, különböző aromákat vessünk össze, próbáljunk ki, mire reagál jobban a hal, melyik csalira van több kapásunk. Ez többé-kevésbé sikerült is, 2 etetőanyagkeverék, illetve 2 aroma volt az, amire szinte az összes kapásunk volt, a többire néhány esetben mozdítás, kapás nélkül megúsztuk a horgászatot. Egy amúrt sikerült zsákmányolni a mai nap, yellowfishből volt néhány darab, pontyot sajnos mi nem tudtunk fogni. A környezetünkbe horgászó csapatok egy nagyobb, ilyen 60 méter, 70 méter körüli távon kezdtek horgászni. Ott esett zsákmányul néhány ponty, de ott is nagyon gyenge fogások születtek. A holland csapat kétségbe volt esve az előző napi pályán kívüli tréningeken elért 30 kilókhoz képest, ma szinte alig tudtak halat fogni. Reméljük, a következő napokban már jobb lesz a folytatás a feletetett pályán, és több halat tudunk zsákmányolni, jobban be tudjuk gyakorolni azokat a dolgokat, amik itt működnek a vízen, és ki tudjuk szűrni azokat a módszereket, horogméretet, előkeméretet, etetőanyagot, aromát, amivel eredményesen fogunk tudni szerepelni majd a hétvégén.
Nos, hát a keddi tréningnapnak úgy néz ki, hogy vége van. Egyrészt letelt a horgászatra szánt 5 óra, valamint a mögöttünk látható felhőkből szakad az eső, úgyhogy pakoltunk, aztán megyünk be a szállásra. Igazából 2 dolgot tűztünk ki, amitre szerettünk volna választ kapni. Azt gondolom, hogy ez tökéletesen sikerült a mai napon. Az egyik az a távolság kérdése. Tegnapi, a hétfői napon 2 távolságot horgáztunk, egy 20 és egy 40 méteres távolságot, és a 20 métert azt teljesen elvetettük a tegnapi nap tapasztalat alapján. Ahelyett bejött egy 60 méteres távolság, tehát a 40 méter maradt. Amikor jöttünk le reggel, akkor látszódott, hogy jelentősen megy le a vízszint. Tehát a stégeken lehet látni, ezek még tegnap előtt, a stégek mögött még egy ilyen 10 méter volt kint a víz, most pedig szinte a stégnél van a víznek a széle, úgyhogy ez a dolog miatt próbáltunk beljebb menni, mert azt gondoljuk, hogy a halak is folyamatosan húzódnak befelé, és ez az elmélet abszolút beigazolódott a mai nap folyamán. Nagyon jól működött ez a 60 méteres távolság, sok halat fogtunk a tegnapi naphoz képest, abszolút. Ezen kívül van még egy távolság, az pedig, ami kifér a csövön egy ilyen 80-tól 100-110 méterig, ez is adott szépen halat. Ez az egyik dolog, a másik pedig az aroma kérdés. Ezt tegnap is próbálgattuk már, és 4 aroma volt, ahonnan elindultunk, abból lecsökkent 2-re, ma pedig az a 2-ből is úgy néz ki, hogy sikerült kiválasztani azt az egyet, ami hatékony. Tehát én azt gondolom mai nap tapasztalat alapján, hogy az aroma kérdés az úgy néz ki, hogy rendben van. Jó, úgyhogy ennyi, amit látjátok, egyre közelebb jönnek a felhők, a csapat vár, megyünk be a szállásra. Holnap találkozunk, sziasztok! Szevasztok! Szerda reggel van, rendes kajakeverős rutinunkat kezdjük meg éppen. Ugye pár nap tapasztalatunk már van a dologról, tudjuk, hogy mennyi kajára van szükség, kb. 2 kilóra fejenként, amihez jönnek ezek az additív dolgok, a kemény kukoricakása, a leturmixolt dobozos kukorica, ezt mind látni fogjátok. Először is azonban a festéket tenném hozzá. Ennél agresszívebb, ennél durvább festéket életemben nem láttam, biztos, hogy nem horgászatra készül valami űrtechnológiára. Minden ruhánkat mosni kell utána. Annyira tömény, hogy nem tudnám normálisan adagolni egyenként a vödrökbe, ezért egy 6. vödörben hagytam szintén valamennyi kaját, és abba teszek egy nagyon keveset. Na ez így körülbelül 5 embernek a mennyisége viszonyításként. Na jó, még egy pici. De ez aztán már végképp. Úgyhogy ezt kellene most Szilikének megkeverni. Szilike úgy csinált, hogy maradjon és várjál egy pici. Semmi nem látszik belőle, viszont aki megnézi a vödör mellett a földet, az már látja, hogy mi történt. Tehát ez így indul, úgyhogy ezt szétporciózzuk szépen az 5 horgász edényébe, ilyen kis csapott csontis dobozzal. Nagyon jó. És utána ehhez tudjuk adni a vizet. Hogy érzékeltessük, milyen agresszív ez a festék, érdemes csak egy picit beletenni a vízbe, így, ami az ujjamon ragadt. És lehet látni ezt a neonzöld színt, ami egyébként pont olyan, mint a víztetején úszó zöld alga, most egy kicsit bentebb van a parttól, de kinkeserv lemosni a kézről. Kezdetben csak annyi víz megy a kajához, hogy ez a festék el tudjon kezdeni dolgozni, ugyanis a folyadék mennyiség nagy részét nem a vízből, hanem a kukoricakásából és a darált kukoricából nyerjük majd. A festék már bent van, a következő dolog, amit hozzáteszünk, ezek a darált kukoricák, itt most személyenként 2 dobozt láttok, de igazániból ez 3 dobozból van darálva, itt már nem marad doboz, úgyhogy ezt a mennyiséget egyből rakom bele. Szilike meg kutyulja! Hajrá! Ezt is tennám még bele, légy szíves. Bent van a kajában a festék, benne van már a darált kukorica. Most jön az előre elkészített, főzött kukorica kása. Ebből egy jó nagy adag. Olyan pont nincs, ami ezt ne szeretné. Az utolsó adalék, ami a kajához kerül, az pedig egy süllyedő morzsa,
egy sárga süllyedő morzsa, amiből körülbelül egy ilyen fél kilónyi mennyiséget teszünk hozzá, ahhoz, hogy biztosan a fenéken maradjon. A vízen jól látható a szél által idefújt zöld alga, és az etetőanyagunk színe, főleg a vízben oldódva, körülbelül ugyanezt imitálja, ugyanezt a zöldes felhőt kapjuk meg. Egyébként további festék hozzáadásával tudunk még a zöld színen változtatni, de azért látszik, hogy a kajából is jön ki az a zöld trutyi. A kaja elkészült, fél óra van kezdésig, alig várjuk a dudaszót, de érdemes egy pillanatra ránézni a fiúkra, szóval 5-en horgásznak, és 12-en vagyunk itt, nem véletlenül. Mindenki kap valamilyen segítséget a hátterétől, gyakorlatilag neki csak a ládájuk környékén kell lenniük, és minden cuccot úgy visznek a kezük alá. Ez egy akkora előny a többi ország 5-6-7-8 fős csapataival szemben, ami komoly súlyokban, komoly kilókban mutatkozik meg a hétvégén. Úgyhogy köszönet mindenkinek, aki ezt vállalta saját költségén egyébként. Vége a szerdai edzésnapnak, az edzés stratégiát követve 2 távot horgáztam meg, egy 40 és egy 60 méterest. A 60 méteresre nagyon minimálisat etettünk, a 40 méteresre az volt kiadva, hogy sok kukoricát, és egy összességében 10 gombócot tettem be. Hihetetlen dolog, hogy itt Afrikában, Dél-Afrikában egyszerűen nem működik a sok kukoricás pontyhorgászat, mint Magyarországon. 2 különböző aromával kísérleteztünk a mai napon, egy fokhagymás mandulás és egy gyümölcsös aromával, ami nagyon tökéletes, szerintem a fokhagymás mandula. A gyümölcsössel horgáztam 3 óra hosszát, gyakorlatilag kapás nélkül úsztam meg a dolgot. Utána bekevertem az etetőanyagba a mandulás fokhagymást, arra volt kapásom. És így tudtam egy darab 1,5-2 kiló körüli pontyot, meg 4 yellowfish-t fogni. A csapattársaim, akik a benti távolságot ilyen 90-100 méterre horgáztak, azért fejenként egy 3-4 darab termetesebb pontyot tudtak fogni. Tehát ez csapatverseny, és ezekből az edzésnapi tapasztalatokból fogjuk összerakni a stratégiát a versenyre. Most lett vége a csütörtöki edzésnapunknak, az 5-ös boxban ülünk, jobbra mellettünk a beloruszok, balra meg az ukránok. A ukránok úgy néz ki, hogy jóval több halat fogtak, mint mi, ez szerintünk
elég helyfüggő lehet, hogy mélyebb is a vízük távolban. Ott a ukrán kollega azért félmeztelen éppen, mert a botjaira úszott be. Érdekes látni, hogy bárhova dobnak, szinte hatalmas kapásaik vannak, és egyből megy el a botjuk. Nekünk minden egyes kapásért nagyon meg kell küzdenünk ezen a helyen. Mi is azért fogtunk, 3-4-5 halakat fogtunk fejenként, elég szép termeteseket is. Alapvetően a csapat 2 távolságot horgászott, 40 és 70-80 métert. A halak döntő többsége a távolabbi 70-80 méteres távolságról jött. Ezek általában nagyobb testűek is voltak, tehát 2 kiló felettiek. Nekem sikerült a 40 méteres távról is fognom egyet, bár az 2 kiló alatti volt. Ezen a kinti távon még jól lehet fogni a úgynevezett yellowfish-t, ezeknek ilyen 25 dekás az átlaga. Dolgozunk rajta, hogy lehetne őket a legjobban még megfogni. Nagy öröm és megtiszteltetés számunkra, hogy a magyar féder válogatott kiemelt támogatása mellett sikerült a Dél-Afrikai Szövetséggel és a szervezőkkel egy olyan speciális megállapodást kötni, amely során a verseny egyik fő szponzora a Haldorado lehetett. Ennek a molinója látható itt most a hátam mögött, amely a Blomhof város bevezető szakaszán található, így minden városba látogató horgászt köszönt az egyetlen európai támogató, a Haldorado. Péntek van, véget ért tulajdonképpen a felkészülési időszak, ez volt az 5. edzésnap, hónaptól már a verseny első fordulója, majd vasárnap a második fordulója következik. A mai nap folyamán a pálya legszélső szekciójában, az 1-es szektorban horgászhattunk. Sajnos be kell látni a mai tapasztalat alapján egyértelműen azt, hogy nagyon-nagyon sok függ attól, hogy hol fogunk majd horgászni a horgászversenyen. A pályának ez a fele lényegesen halasabb, mint ahol eddig bárhol horgászhattunk. A mai nap folyamán több mint 30 darab halat sikerült megfognom, ebből 15 darab volt a pontyok száma. Közel a 30 kilóhoz az a halmennyiség, amit a mai nap folyamán foghattam. A csapat felkészülése véget ért. Összeállt a technika, összeállt a módszer,
összeállt a távolság és az eredetőanyag, amit használni fogunk. A csapat alapvetően két távolsággal készül, az egyik az egy 50 méteres távolság, a másik pedig olyan 80 méter. Ez mind a kettő nagy távolságú pontyhorgászatot jelent, amelyet rendkívül precízen kell ráadásul végrehajtani, olyan időjárási körülmények közepette, mint ami ma is volt. A délelőtt folyamán nem ritkán voltak tarajos hullámok, amelyek egyszerűen lehetetlenítették szinte a pontos, precíz horgászatot. Mégis nyilván csak akkor lehetett halat fogni, hogyha egy viszonylag szűk területen sikerült a végszeléket egymásnak többször visszajuttatni. Megtapasztaltuk a héten azt, hogy a pálya rendkívül egyenetlen. Nem a partjára, hanem az előttünk elterülő vízterületre gondolok, ugyanis a vízfelszín alatt nem látszódik az a hihetetlen mennyiségű akadó és végszelék marasztaló, rejtett zsinór, kődarab, amely során egyszerűen képtelenség az adott horgászteret meghorgászni. Itt sajnos előfordulhat az, hogy az 5 fős csapatból akár 2-3 ember is belehúz egy olyan helybe, ahol a legjobb felkészülés mellett is egyszerűen képtelen a végszelékét kivenni és a későbbiek folyamán halat fogni. Azonban nagyon bízunk abban, hogy ha esetleg ilyen helyre kerülünk, akkor is ezt meg tudjuk oldani, illetve mindannyian a már begyakorolt és jól működő technikát és taktikát tudjuk majd alkalmazni, és mindkét napon sikerrel tudunk járni. Túl vagyunk az első napi sorsoláson, a 2-es sort húztuk ebben a Matrixban. Ez azt jelenti, hogy Döme Gabi az alszektorban a 2-es helyre ül, ami mindenképpen jó. Tehát nem kimagaslóan jó, mert az alszektornak a belső fele is jó, illetve tegnap ott tréningeztünk, bár magunkat zártuk, hiszen kivettek pár helyet, de ennek ellenére azt gondolom, hogy az A2 ez egy jó hely. A B11 már kevésbé, sajnos Erdei Attilának a B-szektor belső fele jutott, a B-szektor első fele nagyon halas, a belső fele sajnos nem, de hát azért egyéni világbajnok, hogy majd megoldja. A C6 jutott Vidófecinek, ott nagyjából mindegy, az a C-szektor elég egységesnek mondható, én azt gondolom, hogy ott nem számíthatunk különösebb eltérésekre a helyek között. A D-szektorban hát nem túl szerencsés a sorsolásunk, Novák Jani hozza a formáját, a 16 helyből a D15 jutott neki, ami azért érdekes, mert a D-szektor elején nyitott a C és a D közti nagy több kilométeres megszakítás okán, ugye a D15 a legbelső melletti hely a 16-ból, és Sivák Matyi E9-e viszont mindenképpen jó, tehát ennek az E9-nek nagyon örülünk, ez 7-re van a szélétől, és az egész E-szektor igen halas. Összességében van 2 jó sorsolásunk, egy közepes, meg 2 rossz, ez nála megáll. Úgyhogy fair körülmények közt várjuk az első fordulót. Janikám, mivel alulról van nyitva a D-szektor, ezért ennél csak a D16 lett volna rosszabb. Elérkezett hát a nagy nap. A verseny első fordulójára készülünk, megtörtént a sorsolás. Nagyon sok és nagyon különleges érzés kevereg ilyenkor bennem, hiszen egy világbajnokságon vagyunk, egy nagyon-nagyon fontos versenyen vagyunk, egész évben erre készültünk, egész évben erre edzettünk, ezt a hetet teljes egész évben erre áldoztuk, és most ezen a fordulón, illetve a holnapi fordulón fog eldőlni az, hogy a hazánkat képviselő magyar csapat milyen eredményt tud elérni. Tudom, hogy otthon mindenki tőlünk a legjobb eredményt várja, és meg is fogunk mindent tenni azért, hogy az adott helyen a lehető legtöbb halat fogjuk. Drukkoljanak hát nekünk, hajrá Magyarország! Túl vagyunk az első versenynapon, és nagyon boldog vagyok, mert harmadik helyen zártuk a fordulót. Ez sokkal jobb, amit vártam. Nem azért, mert ne lenne méltó a magyar csapathoz egy harmadik hely, hanem azért, mert hétfőtől péntekig csak kerestük Petőfit. Egyszerűen nem találtunk olyan fogást, nem találtunk olyan megoldást, ami előre vitte volna a csapatot egyik napról a másikra. Elsősorban szerintem azért egyébként, mert nem horgáztunk azokon a helyeken, ahol a halak összpontosultak, azok a halcsoportok, amik mozogtak hétfőtől péntekig szektorról szektorra, azok rendre elkerültek minket. Nagyon kevés mintánk volt így ahhoz, hogy jó döntéseket hozzunk szombatra, de sikerült, és ennek nagyon örülök. A sorsolásunk majdnem jó volt, egy rossz helyünk volt, Erdei Attila helye, aki végig szenvedte az első 2 órát, biztos, hogy
10 és 16, tehát a 10. és az utolsó hely között állhatott, majd szépen sziszifuszi munkával fölküzdötte magát a 6. helyre. Fantasztikus dolog ez, hogy minden horgászunk az első 6-ban végzett. Megérdemelt 3. helyen állunk, de nehéz csörte vár ránk. Pár ponttal, mindösszesen 6 ponttal van mögöttünk a követőboly, de csak 3 pontra van az aranyérem. Úgyhogy minden lehet, teljesen nyitott a könyv. Megpróbáljuk beleírni az aranyérmet ebbe a könyvbe, vagy sikerül, vagy nem. A fiúk rajta lesznek, az biztos. Hungary! Jobb kezemben a sorsolási rács a második napra, bal kezemben a rajthelyek, a rajtszámok. Izgalmas csata lesz. Ugye a dél-afrikaiak vezetik a versenyt 3 ponttal előttünk, az 5 szektorból 3-szor ülünk közvetlen mellettük. Ugye ez pszichikailag olyan, mint idegenben játszani tétmeccset, de hát meg fogjuk mi ezt oldani szerintem már, mint a stressz részét attól, hogy ott lesz mögöttük 20 ember, az minket annyira nem fog zavarni. Ami jobban zavar, az az angolok brutálisan jó sorsolása. Az alban a szélén ülnek, 2 további szektorban pedig közvetlenül a széle melletti 3. helyen az a legjobb szám, amit húzhattak a kiemelés miatt, hogy ugrált a körömükben. A mi fiaink sem húztak rosszul, Dömegabi az A szektor felső részére került, ami jobb volt tegnap, mint az alsó. A B szektorban Vidó Feci a B3-ra, Attila a C8-ra, pár helyre Feci 38 kilós helyétől, a D4 és az E8 pedig szintén a halas részben volt a tegnapi nap Matyinak és Novák Janinak, úgyhogy szabad a gazda, megpróbáljuk. Remélem hallottuk a D-be és az E-be. Attila fölrakott 14-es zsinóron, 14-es horgot, és azóta a 3. pontját fogja. Mai nap folyamán 18 darab halat fogtam, kevesebbet, mint tegnap 23 darab hal volt, viszont ez a 18 darab hal majdnem 27 kg. Ezzel sikerült biztosan megelőznöm már eddig az összes szektorban található versenyzőtársamat, közöttük a dél-afrikai ellenfelet is. Hello fiúk, úgy néz ki, hogy csapat ezüst és a Matyi bronzára várunk. Tehát csapat ezüst, Matyi valószínűleg bronz, ennyi. Az nagyon jó, kösz. I would like to ask, firstly, in the 3rd position, Matthias Sivak from Hungary. In the 2nd position, Hungary, 48 points, but more pace. Hungary, our friend. Hát, itt a vége, fuss el véle. Az lett, amit szerettünk volna. 2 éremmel térhetünk haza, van egy csapat ezüstünk tavalyról, ahol a szinte házigazdának számító hollandoktól kaptunk csak ki. Idén az egyértelműen házigazda dél-afrikaiaktól kaptunk csak ki. Legyőztük a szerintünk világ legjobb csapatát, most már 2-szer az angol válogatottat. Úgyhogy nagyon boldogok vagyunk, és ezt tetézte Sivák Matyi egyéni bronzérme. Úgyhogy hadd dicsekedjek egy kicsit, 2-szer indultunk fédervilágbajnokságon az eddigi 3 VB-ből, és már 2 verseny alapján is vezetjük a világranglistát pontszámban is, és összegyűjtött érmek számában is. Úgyhogy ez mutatja a magyar féderhorgászat erejét, mutatja a magyar féderhorgász sport erejét, annak az 50-60 embernek az erejét, akik elindulnak a nemzeti bajnokságon, és mindenképpen annak az 5-6 embernek az erejét, akik a csapatot képviselik egy világversenyen.
Hungary! Köszönjük szépen a támogatók segítségét, akik nélkül esélytelen lett volna ezt a világversenyt ilyen eredménnyel zárni. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon boldogok vagyunk, tegnap átvettük a díjakat, és utána rögtön megkezdtük a felkészülést a jövő évi írországi VB-re. Az íreket leültettük, etettük, itattuk, minden infónk megvan, úgyhogy ez a következő feladat jövő júliusban Írország.